A mai streammel folytatjuk, ahol abba hagytuk múltkor. Elvileg minden jó. Egy pár mentése van baj, de úgy látom most jó ez a mentés. Jó. A régi másik mentéseimmel az a baj, hogy vagy világ beragadtam, vagy nem tudok tovább menni. Reméljük hamarosan védják. Addig ja, nincs több életerőből tudnék főzni, jó? Akkor menjünk ki. Ha itt vagytam, nem is tudom miért nem egybe a mappal mentem ki. Márhogy, igen. Van egyszerű bújtatás. Anélkül, hogy éjszaka van. Egyre lejjebb, akkor tudom hová kell menni. What are you up to now? Nem is baj, hogy éjszaka jövünk. Mert akkor Sebastiannal kell, vagy nappal kell találkozni. Ja nem, biztos, hogy... Hova here? Ki szólt be? Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. Igen, Sebastian most mutat nekünk egy helyet. There's a secret passage just here. Igen, van secret passage hely. És annyi a lényeg, hogy innen be kell mennünk. Csak időt kell állítani. Helyhón! How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. Na, ennyi. Sebastian elmeséli ennek a helynek a történetét. I swore to Ominous I would safeguard. Gyorsan összetedem, ami itt van. Elvileg csak 2 van. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students.
A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Azt fogjuk most megtanulni. Itt, háromszög, itt, négytelen. És megvan. Egy kis robbannom. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the target. És akkor Confringo. It's best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Confringo! Nice work. How's it feel? It's a tad hot. That's it. I think I've got it. Well done. Igen. Mindegyik meg. No, Confringo. Meg fogunk egy pár tárgyat begyújtani a I have to say, Confringo-val. I enjoyed that. Ami The first time Ominous and I practiced Confringo, we csak singed our eyebrows. nem elérhető helyeken I lesznek. swore we'd never live it down. To this day, Csak ha there's something about that spell that's addictive. olyan helyen van, ami nem elérhető, például magasba, akkor ebben nyújtjuk be. You'll get used to it. And Ominous and I used to practice down Úgy here szerintem, hogy for mindig hours. levegálni. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Ja. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Olyan beszélgettek, hogy bajok vannak a Gindótnál, hogy mi nem a suli vonattal jöttünk, hanem külön hoztak, és Gindótban meg bajok vannak. Majd arról volt a beszéd. Kéne váltani másikat. Jó, kinézni, de mindig néz ki jól. A sárban is még mindig a kifedéles sára jó.
Nekem annyira tetszik a motivumos. Ez is jó. De nem gifveddéles. És mi gifveddélesek vagyunk. Ha hétköznapra ez is koszosabb hétköznapra. Ezt megtettem talán. Most van egy pár érdekes ruhánk, de maradunk még mindig ennél. Ezt nekem jobban tetszik. Úgyhogy csak amikor válogat, hogy milyen. Menjünk a... Még mindig vele kell beszélni? Vagy ki kell... Ja, ki kell mennünk. Hello, Sebastian. Wait. Yeah. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions Látjátok class. a You're the szemét. new fifth year. Egy... Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Actually, Sebastian brought me there. But he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this Már place to gonoszá anyone, and váltál not a even your precious Professor Fig will be csávó. able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Trust me, Ominous. I won't say a word. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please, I was trying to defend him. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Még egy kicsit, na, végre. Amúgy, ha nem tudnátok... Na már? Öten eltörni a csontot. Ahogy nem bírom ki ötletörésni. Come and see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the Ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Jó, menjünk. De előtte még elmegyünk egy kicsit tanulni. Mint csinálni egy olyan kezdet. Igen. Egy jelen vagyok itt maradva? Ha itt is csak 3... Na, akkor menjünk. Ide. Menjünk egy kicsit repülő órát, mert úgyis múltkor azt ígértem, amikor abba hagytunk. Csak hogy nem betegedtem volna le. Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Tök jól látszik a köpenye, hogy esik. Kinvét! Pálya! Ad hinni ebbe. Black hadn't cancelled it, we wouldn't be looking for the blasted thing in the Come on, first place. where are you? Rebellious. Saying it wrong. Ugh, Rebelia. Much better. Oh, shut up. Wait, Accio. Ugh. He's ruined my entire school year. I hope a puffskein goes up his nose as snapped as his brain. It'd poison the poor beast. What sort of headmaster doesn't allow Még, még nem is voltam. in Azkaban? Most is álltok, de néha föl kell fedezni mást is. Tittabi. Amúgy ide könnyű kivenni, azért is lehet ide leugrani. Mert ha van sebbőd, akkor jöhet ide. Addig nem ajánlatos ezt csinálni. De nagyon nincs semmi, de azért körbe vagyunk.
Itt a vít minden. Esik. Hát. Úgy csak ott nem, de ott is vizes. Akartam mondani, ahol leállító van, de ott nem vizes, de azért átfolyik. Úgy látom, nincs semmi. Hát jó. Csalódás. Mert ugye a filmben jó, nincs semmi. De amúgy lelátok le, úgy tudom, hogy oda nem lehet. Csak így. Fölnézni. Hey you, Gryffindor. Na, menjünk egy kört. Imelda Ray? Az a lényeg, hogy le kell gyölteni egy időt. Kéten megpróbáljuk, vagy háromtól. Actually, Menjünk. Meg adnak egy időt, amit meg kell döntenünk. De a nehézség az, hogy nem tud csak ideig gyorsítani. De ha nagyon gyorsítani akarsz, akkor ajánlatos ezekbe belemenni. Nem elkerülni. Meg a nagyobb köröket nem elkerülnünk, hanem belemenni. Mert időbüntetés kapt, ha kikerül. Mint most én. Bizonyos részen érzékeli. this is rather fun. Amúgy egy-két bünti összeszedhettek, de az még behozható, de 12 ilyesmi, vagy általában 4 is. 4-től nehéz, mert 3 percet számoljatok majd rá. Bocs, nem elrontottam. 2 hiba, ez még behozható a másodperc. Csak innestől nehéz. Lesz, mert innestől figyelni kell nagyon a időre is. Meg belemenni a 5-es kis kalikába is. Mert vagy megszivadod magad. This'll take some getting used to. 9. 20. Még jó állunk amúgy idővel. Ahhoz képest. 4. Brilliant. Jó, egyszer próbáljuk meg, mert előtt úgy kéne majd megpróbálnom, hogy nélkületek. Vagy minden egyes gyakorlás. Could have done better. Amúgy gyakorolnom kéne, az a büdös nagy helyzet. That wasn't planned. 30. Mert 18. 6-tól hibáztam. De jó. Hát most jó sikerült. Jó van. Majd holnap. Minden nap próbáljuk. Minden alkalommal megpróbáljuk. Így van. Két növényem. Van mindenben, jó? Potato. Mert ezeket megoldjuk. Kicsit. Ti is hallottátok? Leviosa. Closer. No, too hard. No! Annoying little weak.
Amúgy azt is jöttem titot el. Titot tegyetek be, mert itt vannak ellenségek. Ja, ezeket hallottam. Most. Lehetett hallani beszélgetés, ők voltak. Álljatok! Már csak előtt. Na. Úgy kicsit egyszerűbb, ha így végzitek ki őket. Mert egy az, hogy kicsit könnyebb, másik az, hogy egy kicsit könnyítettek egyet magatok dolgán is, másik az, hogy Assignment's all finished. ó, már 20-as vagyok. Hát jó. Hát el tudok érni. Na, akkor menjünk órára, ha már így sikerült. Láthatatlanság. Jó jön. Most szerintem hartalanok leszünk. Bárhol. Azt nézem, hogy még nincs küldünk. Lenne, ha bejárnánk, szerintem. Igen, itt is van egy. Jó, felesen itt a venni. Ellenőre is megyünk, ha már úgyis itt vagyunk. Mi kell nekünk most még? Invincible-ban. Minden ehhez megvan, csak ezt nem. Három messzel megívással, jól emlékszem. Come on in. Healing potions are a speciality here, should you need any. Bocsánat. Elnyomtam a utolsó sikítósunkat. Azt kell megnézni, hogy... Többet veszünk. What can I do for you today? Kell nekünk egy tádáv. A wise decision. Thank you. Tádáv, nem, itt birítékel még. Meg lehet, ő is jól jönne még. Köszönöm. Meg ezeket eladom, ma már itt vagyunk. Milyen keresünk védelméket is. Kicsit megállásunk őket.
növénytamból. I hope to see you again. Farewell for now. Well, do let me know if I can be of any assistance at all. Hello, Mr. Pippin. I'd be happy to help with the... Három itt kéne egy csajnak elvinni. Egész úgy. És egy... Aha. Ajaj. Menjünk ide. Off on another adventure, are we? Még így is így ez a legközelebb. Ja, nem. Erre még kell találkoznunk, hogy ha nálni tudjam ma, de hát. Azért is. Yes. Azért is úgy. Más lenne, ha nem kéne a tárgyat. Mert így egy pár varázslatot megint tanulhatunk. Sajnos ilyen varázslatokról sokkal izéke ilyen megoldható rejtély. Na. Meg nem akarja. Baj van. Remélem a kétítősök látják, hogy ezt se tudom fölvenni már. Sostól. Hát itt nem mondta.
Amióta írtunk nekik elnézést a késését. Always late on Pippin. Remélem a készítők látják, hogy Madam, egyre több a bug. Sent a child to do his work for him, did he? Az, hogy nem tudom fölvenni a... Taking the easy way Most out. nem tudom Did he have you megcsinálni brewing egy for him as küldetét, well? már Doesn't a matter. He could betöltést probably do it kifajn, better than he can anyway. nem megy here are the tovább. potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is És ezt always mind trying to cheat his üzenem a customers. készítőknek Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Jó lenne egy olyan frissítés, ami egy kicsit a Seems simple enough. bágokat. I'll do it. Mióta I én should think so. Nyitjak meg egy pikitti. Mindjárt. Ha nem gond, akkor It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? What are we looking for today? mit árulsz? Nem olyan. Thank you for stopping in. I appreciate it. Mit akar menni Pippin? Hát, de... Tehát akarnak szólni. Revelio. Na, ezt föl tudtam venni. De azok az, amik nem tudok felvenni, azért egy kicsit idegesítőek. Mikor látod, hogy ott van, és nem megy van ilyen, sajnos. Én már öttel találkoztam ilyennel. Jó, szeretem a játékot, de bugokat is néha, hogy bizonyos helyen nem jut tovább, mert hopp, egy kis bug, vagy hopp, egy kis vagy nem tudod felvenni, mert bugos. Kicsit készítők, nem mondok, hova mehetnének át, de nem mehetnének. Na, hát én... We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. What can I do for you today? I hope to see you again. Farewell for now. I delivered the potions to Fatima Lawan. Very good. And did she cause you any trouble? Nothing to worry about. I handled it. Glad to hear it. And thank you again for your help. It was a pleasure doing business with you, Mr. Pippin. Likewise. Worth every bit of that delivery fee to have someone capable deal with that witch. Best of luck with your potions, Mr. Pippin. Do take care.
Na, én is meg. Hát, az a baj, hogy kettő van elszállva a kulcsosnál, és mind a kettő más kell. Meg egy nem tudom hol. Még. Nem lesz könnyű. De hát szerintem mind a kettő ilyen kulcsos kell hozzá, mert már csak azok hiányoznak. De meg tudjuk azt is szeretni. Elég jó haladunk abban is. Ura. Igen. Sajnos ilyenkor nem lát magától. Na, ilyet se láttam. Egy maxima bolső volt egy helyen elrejtve. Hát valami új lehet. Talán nem jött egy frissítés. Nem tudom. Most 3 éjszakát átadott. Na igen. Igen, mint használtuk növény. How wonderful to see you again. Jó napot talán. És szeretne tőlem? I've completed my assignments. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecat tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. When executed correctly, you should be able to pick up boulders as though they were sprigs of snowthwort. Beteg lennének itt ezek. Well done! Feel free to practice Wingardium Leviosa here in the green. Márhogy? Wingardium Leviosa. You're a natural. Completed. Újabb. Most hová? Csökkessünk. Nem jött a misjára voltál, hogy leviosztáltunk. Igen, leviosztál. Tudom, hogy elrontottam. Elszoktam. Mostában gyakori, hogy levi átszáll, vagy levi út. Tudjátok, Harry Potter is kiosztatta a Ront, hogy nem levi ótá, hanem levi ótá. Mindent, hogy helyiddel. Akkor mindegy, szerintem, hogy levi ótá, vagy levi ószá. Mert ahol van a hangsúly, nem az án. Oh. Első film. Ha valaki nem látta, első film talán a közepe
Leviószás. Vannak érdekességek amúgy. Vagy Wingardium Leviosa. Nem Petigosa. Jaj. How nice to see you, my young friend. Sokat szoktam röhögni rajta. Hogy amikor valaki hallgatja, hogy Leviosa, vagy Leviosa, hogy kell kiejteni. Így mindig vagy rongyál, vagy valaki. Hát vannak érdekességek. Jaj. Bocsi. Muszáj elindítanunk. Annyira szeretem menni is. Now, was it 2 pinches of Angelica or 3? Jaj, vele is lett egy érdekes köztünk majd. Jó, hogy találkoztam vele. Majd mondom, amikor odaérünk, hogy mi. Levioso! Wingardium Leviosa! Brilliant! Jó napot, doktor, tanár. Have you finished your assignments? I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Yes, sir, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Diffindo. Na, ez hasznos varázsa. Eljött mondok. Ezt szeretem használni, mert hogy... It seems you have a grasp of this. It's a pleasure to have a student who actually heeds instruction. Mert hogy ez olyan, mint a vágó. Mint a vágnál valamit el. Várjál. Mindjárt srácok, csak közben. Igen, challenge. Be van. Ott kerestem amúgy. A challenge-be még majd lesz egy... Annyira szeretem, mert ha ezt használjuk pontosan. Ezt találom. As I mentioned earlier, Diffindo can be versatile but dangerous. Good to see you continuing to practice. Amúgy ilyen helyeken, ahol van bábú, tudsz gyakorolni. Védekezés ilyesmit. Ez jó rájáték. Igen, ez ilyen robbanós amúgy. Na, következő. Ahogy napestig el tudnám elmel foglalkozni. Hogy ilyeneket csinálok. Ilyen veszem néha. Jaj, basszus, eszembe jutott. Na, azt nem mondhatom, mert copyrightos lesz. Ó, köszönöm a követést. Tankun. Italians and a historian's uniform. It was brilliant solving those old treasure maps. Tessémbe. Mesélünk. But then I really fancied something sweet. Bocs, hogy nem figyelek csak.
Ötben haladunk a sztorival. Kicsit le vagyunk maradva, és áprilisban jön a Star Wars, amivel is, avval is fogunk játszani. De mondtam, hogy én nagyon lassan fogok haladni ebben. Na, amúgy már látszik, mert most betegség is lehet itt, tehát a pocsolt felé megyek. Most jut eszembe. Már elvileg jó felé van. Mert most egy csillagvizsgálóba mennénk, de nem oda kell mennünk. Nem is követ, hanem még egyen lejjebb kell menni. Miket tudtam ide jönni is. Nem. Ó, itt is vagyunk. I was... You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, well, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt. You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes, and then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkin so that he'd tell me how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Igen, most menjünk oda. The room is called the Map Chamber, by the way, and a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Akarok nektek majd visszafelé mutatni valamit. To think most hosszú beszélgetés jön. all this time. Itt már mi voltunk, csak professzor nem. A 4 festmény. This looks promising. A 4 festmény. És mindjárt aktiválja. Csak kimondtam. Hoppá. Találtunk valamit. Ezért kellett a könyvet is hordni amúgy. Mert szépen lassan. De mindjárt elsüllyed. Nem, megy tovább. Map. There's Hogsmeade. And over here, Hogwarts. the Forbidden Forest. Hogsmeade. And Forest. of course, A tiltott terület. Hogwarts. It's Hogwarts. magnificent. Kastély. Mit talált még? És a 4. 4 ebben. If only you were here to see this.
itt is van a jó emberünk. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend. See now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the portkey, and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? El kell mennünk Podarok I know beszél. that tower. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Megtiszteltük őt, hogy mentornak neveztünk a tiszteltek előtt. How would you like to learn the knockback jinx flipendo? Once you've completed the necessary tasks, come and find me in the greenhouse. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Várjátok. Ott nem állt volna elő. Incendio! Nem tudom milyen jó, de begyűjtjük. Azért jövök így, mert mondtam nektek valamit, hogy meg akarok nektek mutatni. Nem? Mert ezt felteverni is tudnánk, de akkor kimaradna egy fontos dolog, ami
Ti se jöttetek volna rá, én is csak azért, mert véletlenül erre jártam legutóbb, hogy arra. Igen, most vagyunk jó helyen. Ártatlan kis ajtócska. Csak arra figyeljetek, hogy amikor kiléptek innen, akkor úgy járjatok. Nem tudom, nekem mit kéne csinálni, hogy... Miért világítanak? Földútani nem tudom. Nem jó látni se tudod őket. Már minden nem próbál. Repairer. Lumos. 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 Semmit nem tudsz velünk csinálni. Nem tudom, miért világítanak, amikor itt vagy. Se csinálod. Még nem jöttem már. Csak azért kell kimennetek innen, mert sajnos van egy bug, amit itt ragadtott engem. Egyik itt ennél. Így jöttem ki, és sajnos nem tudtam tovább menni. Erre nagyon figyeljetek, hogy ne úgy álljatok meg, mint én. Igen, 2 van. Akkor ehhez tudom is hova kell menni. A másik meg vagy ezt csináljuk csak meg. Nincs kötelme fette. Akkor menjünk ide. Van egy idegesítő ebben a játékban van, a trenérővirágok amúgy. De legidegesítőbb, főleg ha úgy állsz meg, mint én most. Itt már csak oda. Akkor megcsináljuk itt a részét is. Mert ez meg könnyű is. I know a Merlin. Na, túlgurultam, figyeljetek? Na itt, ha ilyeneket láttok, az a lényeg, hogy ugrálni kell. Ugrálni. Én is magam. Merlin himself would be proud. Ami egyik legkönnyebb. Mikor ugrálni kell, de tudni kell mi hol van. Mert egyet rontotok, vagy kiléptek a izéből, újra kezditek, újra ráléptek, akkor újra kell kezdeni. Sajnos, de van haszna is néha. Atokat kell, öfiket kell kiütni. Az a feladat csak ennyi. Kicsit könnyítés amúgy ez. Itt csak egy a jéghez van. Ilyen küldi. Lesz még egy ilyen küldi, amikor ezt kell csinálni. Na! Jó, kis asszony, úgy. Ügyes vagy, de tudod minden feladatot. Más.
még 2 hiányzik amúgy, ha megfigyelitek. Itt a tüzes van. Ott van. Hol van a harmadik? Mindig elfelejtem. Ennél mindig elfelejtem, hol van a harmadik. De amúgy elvileg mindegyik kötel van egymáshoz. Valami nincs meg a 5. most. Pedig itt van valahol. Mert bizonyos körön belül kell lenniük. Ott van. Megvan. Szerintem a utolsó meg a potait ennél. Ennek. Igen. Jó, és akkor a utolsó, igen. Hát szépen lassan. Megint kifogytunk a szaftokból. Göndületből. Kedvics pályán lesz. Igen, megint 4 éve futottam neki, milyen sikerült gondolom. Látom, most nincs. Azt akarom megnézni, hogy eredetileg nincs olyan hőning szétszólva, mert a fölküldi megint itt lesz. Aha. Vagy itt lesz. Már van csak ennyit csinálunk, a jeges még megcsináljuk, mert az könnyű. Következő csere, amit meg kell csinálni, az meg a izé lesz. Csak ahhoz növényt kell majd termesztenünk. Mert legalább azt lehet, hogy csinálunk fölküldést, és elvileg utána már megtermelődik a növényünk. Szerencsére nem rohad el. Ami egyszer megtermelt, az nem rohad el, de itt. Na, hihetetlen nő személy vagy. Ugye szeretek meg a utolsó is. Mitősen nem kell 10 percig keresni. Brilliant! Na, kaptuk egy seprőt, sátok. Ha megcsináljátok ezt, akkor seprőt kaptok. Nagyon sok ilyen challenge van. Bocs, hogy már ma is ennyi, de örülök, hogy élek. Álmos is vagyok. Az a baj, hogy nagyon sokat dolgozok, meg most nem is a helyevel vagyok megint. Csak mondom, megint lemondani, mondom, összeszedtem magam annyira, hogy 1 órát legalább tudjak veletek live-ozni.
How did you get on with those tasks? Madam Kogawa? Wonderful. I trust. Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. És négy maga vége. Amúgy többször játszottam már, így mindig ugye az a I'd recommend that you practice your new spell here in... Patikus, mert hogy... There you go! Ennyi. I think it's learned its lesson, but you continue to practice as long as you like. Kinesthesia is a powerful learning tool. Olyan talán találjuk el. Hát tudom egyáltalán talán. Mind where you're aiming. Kár, hogy talán ültem, de elég viccesat a tükrön táncolgattuk. És visszaáll. Figyelitek? Hogy ezt magától mozog most. Kicsit megőítettünk. Talán ő mit ilyen? Papírjaiéje vagy? Sennyi. Na, menjünk a könyvtárba, mutatok nektek valamit. Azért is jöttünk ide. Ha már olyan avval fejeztünk be, van be, hogy a könyvtárban a liszén mögött nem is jöttem volna rá, ha véletlenül valaki nem jön rá, hogy azt hogy kell kioldani. Mondjuk erre. Erre tovább. Jó, hogy ennyi helyen át lehet menni a kastélyba. Igen. Hát ha megtanulja a kastélyt, figyeljétek! Én már csak... Could you remind me how the Daedalian keys work again? When you spot or hear a flying key, you're to follow it back to its cabinet. Inserting it in the lock is the tricky part. I hope you follow some. If you open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Igen, kicsit instrukciókat ad, de azt nem mondja el, hol vannak, mert ő se tudja. Jó helyen vagyunk, és akkor ott álltam. Itt. Vagy... Jó helyen vagyunk, csak egyre följebb. Hát még én is eltévedek, pedig már párszor jártam itt. Egy táncos talán. Na most megint el fog menni a fejembe. Ez a dallam. Állítól itt járok. Itt mutattam már nektek valamit? Igen. Igen. Kinyitottuk. Azt akartam megnézni, hogy jártunk. Oda még mindig nem tudunk bevenni. Mi helyen? Igen, innen még mindig nem tudunk bevenni. Jó, ezt hiszi. Must we go back to practicing our state? Amúgy mit vannak? Titkos achievementek. Titkos. Eyes on me, musicians. We're about to begin our next piece.
Fenntornok. Jó kis lenne megy itt is. Amúgy soha nem figyeltem meg még. És amúgy elvileg több helyen is van. Ilyesmi. Jó hely. Ilyen block távol. Jaj! Srácok! Ha már itt vagyok, akkor block távolban. Mondtam már nektek, hogy itt egy mitoros időpontban kell állítani ezt a értét. Csak egy baj van vele, egy nehézség van neki, hogy csak a izét kell találnunk. És megom. Amúgy nem baj, ha kiolvad, csak az a lényeg, hogy ezt csak így tudod nyitni. És nem egy van. És ezt is én véletlenül jöttem rá, amikor egyszer lefagyasztottam és ezt kinyílt itt mellettem. Jaj, még lokkolva van többi. És minden egyes emeleten van egy ilyen óra izé. És minden egyes emeleten ugye ott vannak a izék. De nem ugye ott kell megállítani amúgy. Nekem nyilvánítja, majd ha meg kell állítani, meg lett a kinyitó, akkor megmutatom, hogy melyik a hely, hová kell állítani mindegyiknél. Igen, én már ma megint nem tudok beszélni. És ez azért nem is indul el, ameddig ki nem olvad. Szerencsére. De látjátok, az még mindig nyitva van. Így... Amúgy ti is hallottátok ezt? Ja, igen, mondtam, hogy... Mert itt is van kulcs, csak nem jutunk föl, mert nincs meg a kulcsunk. Nem tudjuk kinyitni a szárat, így nem tudjuk bevenni. Elmenni oda, ahová kell. De nem nyitom ki, mert itt is a kulcs kell hozzá. És amúgy csinálhatsz fejből egy gombot, amit én szoktam. És így. Ez a 4 gombot nagyon jó, főleg a főgonosznál. Ez a gombot használtam hasonlóan. Csak annál nehezebb volt, mert... Itt is vagyok, ahová kellett jönnünk. Főgonosznál azért volt nehezebb, mert... Majd látjátok, mert elég sokan megszintek az a rész. Na. És... Hol is a jegest akartam nektek mutatni. A másik jegesnél ott még nem jutunk el. Na oda kell a... Ide, itt kell bejutni. És ahányszor megnyújtják, meg van itt hozzá. I believe you are ready to learn Arresto Momentum, the slowing charm. It allows you to freeze objects or people in mid-air. Simply complete a few tasks. Aha, jó van. Akkor legközelebb ebben folytatjuk. Igen, mert meg kell venni. És ez a fő küldi, amit 11-esen kéne oda mennünk. De még megcsináljuk egy pár küldét, és utána megyünk. Akkor már ennyi. Most is jót haladtunk, meg utasok vagyunk. Sziasztok!